Életemben először olvasok föl ilyen sok embernek, mert fióknak írtam, ugye bármely a kötet címe is megmutatja a témát, Léleklapozgató a címe, szemlélődő versek. Az életem alapja a család, azért van három gyerekem, ebből 40 éve voltunk mi házasok, ebből az első gyermekem is már 46 éves a közös, és van már három unokám is. És mellé, hát a szépség, szépen élni, szépen halni, ez az embernek a legnagyobb vágya. És akkor egy pár, tényleg lehet 10 percet kaptam, és akkor a kötet címét mondtam. Az első vers, kötögető. Lélekmelegítő verseket kötök, mint egykor az otthon maradt asszonyok, egy sima, egy fordított. Könnyáztatta puha sálat a frontra indulónak, szívéből dallama ki ne hulljon szerelemnek, családnak, hazának. Táborutaszít most is zajos pusztaságban menetelsz hangtalan, beprogramozva, fénytelen világban, a láthatatlan háló alatt. Misztérium. A szerelem sohasem viszonzatlan, ha tiszta, mert ha nincs ott a test, az Isten van jelen. A fecske dala. A te szíved égi fecskefészek, Uram. Ott születtem, időtlen szerelem biztonságában ízlelhettem a végtelent. Repülni tanítottál földi utak felett, boldog fájdalom, ha mélységbe zuhanok, gyengéden felemelsz. Tenyeredből kegyelem harmatot ihatok. Elengedtél mennyei kertedből, mert szeretsz. Tudod, bárhol vagyok, felét haladok. Nem árthat többé semmiféle méreg, az úton összetörhet a gyönge madár kicsi teste, de halálakor visszaröppenti hozzád a lélek fecske madarát. Didergő. Leszállt az őszi köd, most sírnak a csontok, zsigerek. Nem láthatom, merre jár, hol lehet. Nem hallgathatom, szíve, hogy dobog. Befödik örömöm a vágyak és sóhajok. A kisvadak is alomban bújnak össze. A testmeleg legyőzi a halált, a kemény telet. Amíg álomban ingatom magam, fázon dúdolom, szívünk már szövögeti közös takarunk. A kőangyal. E hűtlen időben barátok jönnek, mennek, kihújnak felfellobbanó szerelmek minduntalan. Ablakomban csak az agyaggalom vár rám hűségesen, égi titokról énekelget, hangtalan. Nem hagy el kőangyalom sem. Anyagba zárva őriznek csöndesen, amíg hármasban várjuk, hogy a láthatatlan valóság láthatóvá legyen. És végül egy, van egy olyan rész, aminek beszélgetések tele a címe, hogy ki ő, azt majd kiderül a versből. Egyet olvasok fel, Gábor, lesz a vele. Körül ölelnek a hegyek, fecske cikász fölöttük, bizalommal érvelik a fák áldott gyümölcseiket. Te fénymagot ültetsz, én szíveden ringatózom, átáramlik az élet a sok bánaton. A szomjazó patak is megtelik végre, és kiárad a pihegő szőlők tövébe. Láthattál ma is sok apró csodát. Almafádra röppent egy rozsdafarkú család. Megérkezett velük, kit már nem is vártál, örömet hozott, meg egy szivárvány darabot. S amint felragyogott a terített asztalon, szívedben is újszülött dallamok, somták hálaimát. Mert én jártam. Köszönöm.